Hát nehezen, de végül rászántam magam, hogy kipróbáljam a hideg zuhanyt. Sok jót hallottam róla, és meg szerettem volna nézni, hogy igazak-e. Elvileg erősíti az immunrendszert, segíti a vérkeringést, energikussá tesz és segít felébredni. Növeli a kitartást, az akaraterőt, csökkenti a depressziót, a stresszt, segít a fogyásban, az izmok regenerálódásában, és még sok mást ezen kívül. Ezek mind tudományosan is alátámasztottak, szóval miért ne adjak neki egy esélyt? Csak egy gond volt. Nagyon nem bírom a hideget. Ez borzalmas volt. Vége az első hétnek. Nem akarok több hideg zuhanyt. Szerintetek egy hónapot ki lehet bírni fürdés nélkül? Az első egy hét alatt nem sikerült megszeretnem a hideg zuhanyt. Lehetetlennek tűnt, hogy több hónapot végigcsináljak. Ami azonban elsőnek feltűnt, hogy teljesen kitisztít mentálisan. A hideg víz alatt ugyanis nincsenek kavargó gondolatok, semmi másra nem tudok gondolni, csak arra, hogy ez rohadt hideg. És ez ad egy ilyen kellemes éberérzést, hogy élek, jelen vagyok a pillanatban. Azt figyeltem meg, hogy a szervezet számára ez nyilván egy stressz szituáció, de egy kontroll alatt tartott kezelhető stressz, ami segít felkészíteni az embert az éles stressz helyzetek leküzdésére is. Szóval valahol elkezdtem megkedvelni. Ha hideg zuhany, akkor nem lehet említés nélkül elmenni Wim Hof neve mellett, akit azt tett ismerté, hogy emberfeletti tűrő képessége van. Több Guinness rekordot is döntött, például közel 2 órát töltött jégbe zárva, 60 métert úszott jég alatt egy levegővel. Mezitlen futott félmaratont jégen és sivatagban is folyadékbevitel nélkül, és megmászta a Kilimanjárót pusztán egy rövid nadrágban. Mindenki azt gondolta, hogy különleges adottságokkal született. Talán máshogy érzi a hideget. De ő számtalanszor rendelkezésére állt a kutatóknak, hogy kísérleteket végezzenek rajta, és minden alkalommal ugyanaz volt az eredmény. Neki is ugyanolyan a szervezete, mint bárki másnak. Pusztán egy gyakorlatsor segíti őt immunisabbá válni a külső hatások ellen. We are built to be able to adapt without stress into any stressful situation and get a solution. The body knows. The cold has been my teacher. I just follow the teacher, the feeling. Merciless, but righteous. We all are able to battle inflammation, to have a control top-down in our body much more than we thought possible. At least to be able to guarantee happiness, strength and health, which is all related to hormones and the control of the immune system and nervous system. The cold is my warm friend. Volt egy kísérlet, amikor neki és másik 24 embernek endotoxint fecskendeztek be a szervezetébe, ami automatikusan immunreakciót vált ki. Tehát egy kis ideig mindenki pelázasodik és rosszul lesz tőle. Azonban Wim Hof és a csoport azon fele, akiknek megtanította a módszerét, tünet nélkül vészelték át, míg a csoport másik fele, akik nem lettek kiképezve, belázasodtak. Wim Hof szerint fejben dőlnek el a dolgok. Többre vagyunk képesek, mint gondoljuk. Hiszen mindjárt érezzük a hideget, mindjárt érezzük a fájdalmat. A kérdés csak az, hogy hogyan birkózzunk meg vele. Van egy légzési technika, ami elvileg segít a hideggel szemben, úgyhogy ki akartam próbálni, hogy igaz-e. A lényege az, hogy egy hiperventilált állapotot hozunk létre. Szünet nélkül veszünk 30-40 mély levegőt, és utána bent tartjuk, ameddig csak tudjuk, akár hosszú percekig is. Ha ezt ismételgetjük még pár alkalommal, akkor a megemelkedett oxigénszint segít felszabadítani az ATP-t a sejtekben, tehát több energia jut a test minden részébe, például az agyba is. Emellett adrenalin és más hormonok is szabadulnak fel, pont mint sportolás közben, ami szintén segítséget nyújt, ha a szervezetet megpróbáltatás éri.
Bár én nem éreztem olyan nagy különbséget, ha a zuhany előtt légzéssel foglalkoztam, viszont ettől függetlenül egyébként egy érdekes gyakorlat. Az ember szinte azonnal érzi a hatásait. Egyszerű fizikai reakciók jelentkeznek légzés közben, például bizsergés az ujjakban, vagy változás a testhőmérsékletben, de még sok más is ezen kívül. Egy idő után megjelenhetnek különböző érzelmi reakciók is. Vannak, akik elkezdenek nevetni, vagy sírni, és vannak, akik csak simán megszédülnek, de mindvégig olyan, mintha egy mély nyugodtság uralkodna. Egy hónap után egészen megkedveltem a dolgot. Teljesen hozzá lehet szokni. Fontos, hogy a hideget nem szabad erőltetni, csak fokozatosan adagolni. Pont amennyire jól esik, hogy nem esik jól. Viszont ha az ember beteg vagy szív- és érrendszeri problémákkal küzd, akkor egyáltalán nem ajánlott. Van egyébként egy hivatalos Wim Hof technikán alapuló kurzus, ahol ki lehet próbálni kontrollált körülmények között is, hogy milyen egy jegesvizes merülés. Úgyhogy én is részt akartam venni egy ilyenen. Egy érdekes élmény volt, sok hasznos tapasztalattal lettem több, de nem feltétlenül szükséges egy ilyen workshop, hogyha az ember a hideg vízzel szeretne foglalkozni, hiszen minden infó megtalálható online is. Legtöbben a hideg zuhany fizikai hatásairól szoktak beszélni, de engem ami inkább meglepett, azok a mentális hatásai. El vagyunk szokva attól, hogy érezzük a hideget, meleg ruhákba járunk, kellemesen fűtött otthonokban élünk, és a szervezetünk közben ingerszegényé válik. Zuhany után olyan, mintha a bőröd minden egyes sejtje hálás lenne azért, hogy élhet, és ez az öröm és hála átragad az ember közérzetére is. Ezen kívül mindig egy kis sikerélmény, egy kitűzött cél, amit sikerült teljesíteni. A kihívás elején azt hittem, nem bírom a hideget, pedig csak nem tudtam kezelni.